felrobbantotta az irodáját. 22. decemberében Lengyelországban egy teljesen normális nap volt, azt leszámítva, hogy a rendőr főkapitány felrobbantotta a saját irodáját. Egy gránátvetővel. Ez úgy sikerült, hogy Jaroszláv Szimcik Ukrajnába járt egy hivatalos látogatáson, és az ottani tisztviselők ajándékba adtak neki egy páncéltörő gránátvetőt. Gondolom a klasszikus ajándékkosár és a vodka túl snasz lett volna, de hát nem vagyok én diplomata. Hazaérkezett a varsói irodájába, majd gondolta, hogy na nézzük mi ez, és valahogy sikerült elsütnie. A gránát gond nélkül áttörte a padlót, és elég rendesen letarolta az alatta lévő irodát. A rendőrfőnök szerencsére csak kisebb sérüléseket szenvedett, de az iroda berendezése picit jobban megszívta. Na most ebből az esetből egy eléggé komoly politikai vita lett. Az ellenzék nyilván rápörgött, hogy mégis mit képzelnek ezek magukról, a kormánypárt szerint pedig ez nem egy olyan komoly dolog, és a rendőrfőnök egy áldozat ebben a történetben. Mondjuk nem tudom, hogy lehet áldozat, aki felrobbantja a saját irodáját. Aztán Lengyelországban egy kormányváltás történt, és az új kormány már nem volt ennyire elnéző a rendőrfőnökkel, úgyhogy 2024. szeptemberében vádat emeltek ellene több és elég komoly bűncselekmény vádjával. A volt rendőrfőnök nem igen szeret nyilatkozni a dologban, mert azt mondja, hogy nem érti a vádakat. Mondjuk igaza van, hogy ki gondolta volna, hogy egy gránátvető veszélyes lehet?